szeretettel köszöntöm a TAVI Televízió nézőit, és köszöntöm a stúdióba Kisné Molnár Ágnes képviselőasszonyt. Én is köszöntöm a nézőket szeretettel. Hát Ági, a Humán Köznevelési, Egészségügyi és Szociális Bizottság elnöki tisztjét töltött be Marcaliba, de beszéljünk másról. Hát az idén egy új feladatod volt nyáron, öröm anya voltál, mesélj nekünk egy kicsit erről. Hát Eszter lányom férjhez ment, az nagy öröm volt nekünk májusban. Hát ugye egy napig voltam szinte csak öröm anya, mert most már anyós vagyok, úgyhogy mind a két gyerekem révbe ért, a Péter lediplomázott másodszor, úgyhogy mind a két gyerek saját útját járja most már. Sokunk szem előtt nőttek fel a gyermekeit, hiszen a zeneiskolában mindig éllovasként, és talán mind a kettő a Marci gimnáziumban végzett, vagy csak Eszter? A Péter Fonyódra járt, az Eszter is már Fonyódon végzett. Itt kezdte a kisgimit, de aztán az utolsó évben átment Fonyódra. És milyen az élet, hogy kirepültek a gyerekek? Hát mozgalmas is, meg örömteli is, mert amikor hazajönnek, akkor nagy öröm van, szinte lakodalmat csapok. Úgyhogy az, most is hétvégén jön haza a Péter, úgyhogy tök főzök meg, amit lehet. Mert ugye Pesten például nem tud enni főzeléket, és ez nekem akkora nagy öröm, hogy főzeléket főzök. Ugye úgy nőttek fel a gyerekkorunkban, hogy ezt meg kell enni. Hú, és akkor nem szeretnék. De most, hogyha megkérdezem, hogy hú, mi legyen, akkor azért főzelék. Úgyhogy ennek úgy örülök. Véget ért a nyár, voltak rendezvények, voltak feladatok, talán háromszor is vártátok a tekézni vágyókat. Beszéljünk egy kicsit akkor a Gyótai városrészről előtt, hát mi történt a nyáron? Most megvolt az utolsó, most szombaton a szezonzáró tekeverseny, akkor volt ugye Gyótán falunapunk, szezonnyitó tekeverseny, a szokásos, úgymond szokásos programok Gyótán. Hát most, ahogy megvolt a szezonzáró tekeverseny, láttuk, hogy a tekepályát bizony fel kell majd újítani, úgyhogy most ez a tél szerintem, ami még lesz, az beteszi neki a kaput, úgymond. Úgyhogy jövőre már felújultan várjuk a tekézni vágyókat. Ugye sokszor beszéltünk róla, hogy Gyóta sajnos egy elregedő képet mutat, mégis úgy látod, hogy szüksége van az embereknek ezekre a rendezvényekre? Szükség van, mert ugyanis nem gyótaiak jönnek már, mert ők már megöregedtek, hanem már a városból jönnek ki sokan. Tehát, hogy azért is van szükség erre, mert itt Marcaliban én úgy tudom, hogy nincsen. Tehát most is például szombaton voltak Marcaliból sokan, akkor Csömendről, Boronkáról, tehát, hogy már nem csak a gyótaiak, mert azok, hát most például, aki nagyon ügyes tekéző volt, a múlt héten költözött be Marcaliba, ide az otthonba. Tehát igazából nem is Gyótáról szól ez már inkább, hanem a belső városrész, meg a környező falvakról. És ez, hogy sok az idős ember, azért ez plusz feladatot ró rád is, az önkormányzatra is. Miben kell segíteni? Például a közlekedésük megoldott, az orvoshoz járás, a gyógyszertári ügyintézés, ebbe ki tud segíteni nekik, vagy meg tudják oldani a családjukkal? Most nagyon nagy öröm az, hogy egy új kis buszt kapott a Gyóta puszta, tehát egy nagyon szép új falugonnok van, Pomozi Róbert személyében. Én úgy látom, hogy ő nagyon agilisen áll hozzá a dolgokhoz. A nagy öröm most, hogy a rezsicsökkentést a kormány ki fogja terjeszteni, ugye akik fával, meg mással oldják meg az otthon fűtését, hogy gyótaiaknak is most már kiosztottuk a nyomtatványukat, és akkor ők is kérhetik, hogy fába vagy gázba kérik a kompenzációt, úgyhogy ennek nagyon örülünk. Marcali városrészben. Itt azért látjuk, hogy a templomba volt felújítás, a szakiskolát újították, a sárga panelnél is látni valami építkezést. Itt mi történik, mik történtek? Hát ez nagyon nagy öröm, hogy a sárga házat elkezdték úgymond becsomagolni, tehát most már az zálványozás folyik, és akkor az is szigetelve lesz. Tehát ehhez az önkormányzatnak van valami része, vagy ezt teljesen ilyenkor a lakók fizetik? A lakók pályázatból, és az a szerencse, hogy ott egy nagy agilis, ott is egy agilis közös képviselő van, az Erős Ernő, aki rendezi a dolgokat. Hát most a ház körül, a parkolónál nagyon-nagyon rossz az állaga az útnak, vagy nem tudom, minek nevezem, arra kellene majd valamit kitalálnunk, hogy ha szép lesz a ház, akkor már a parkoló, de hát ugye ez is pénzkérdésem, mint ahogy minden. Az ipari iskolánál ott is nagyon szépen, szinte most a város láthatja azt a hatalmas épületet, hogy az önkormányzatnak köszönhetően a nyílászáró kicserélődtek, akkor ott is ki lett vágva a tujasor már, úgyhogy nagyon szépen, úgyhogy szinte átrendeződik az a
tér. És itt igazából az önkormányzatnak annyi záró cseréve volt igen, feladata? Igen, igen, igen. Meg a külső kortesség. A templomba, ott az önkormányzat is hozzájárult, hogy teljes padozatcsere lett, tehát a márvány burkolatot kapott a templom, tehát nagyon szép. Azt azért elmondom, hogy kint vannak a keresztek, azok felújítására én a képviselő alapom ajánlottam fel, úgyhogy azon is folyamatosan meg fognak szépülni majd a keresztek. Az nagyon fontos, mert a városban, hogyha esküvők vannak, akkor azért ott állnak meg a Templom utca szélén van egy nagyon szép kereszt, és annak is a felújítását már csinálják. Gamesz munkája zavartalan, szerintem nagyon szép helyük lett ott a tűzoltó. Igen, én úgy látom, hogy belokták az épületet, úgyhogy ők szépen dolgozgatnak. Ugye nagyon sok kritika éri azt, hogy a kaszálatlanság egy minden. De én azt gondolom, hogy mindenki gondoljon bele, hogy otthon is ebbe a nyárba sokkal többször kellett nyírni a füvet. Tehát biztosan, hogy lehetne más, hogy szebbnek lenni, de egyszerűen képtelenség, hogy odaérjenek mindenhova. Gyótán és a városrészben milyen feladatok vannak? Itt most beszéltünk ugye erről a parkolóról, hogy arra jó lenne egy kis keretet biztosítani. Van valami terve, vagy ami esetleg árajánlatot kapott az erős ernő egy kivitelezőtől, most azt megnézzük majd, hogy mit lehetne, de igazából ott a lakóknak kellene hozzájárulni, vagy valamit kitalálni arra a gyótán, akkor mondom a gyótát először, jó, hogy a buszmegálló átépítése az nagyon-nagyon fontos lenne, a temetőben a ravatalozó építése. Most ez Berez Balázs, a programmester úr megígérte, hogy idén még ez lehet, elkészülhet, mivel most már nem lesz annyi munka, és akkor tudják az erőket oda összpontosítani. Bizottsági munka elnökként mi a feladat a bizottságban, hisz nagyon sokrétű feladatot láttok el? Azt elmondhatom, hogy az én bizottságomban még soha nem fordult elő az, hogy határozatképtelenség miatt elmaradt volna, úgyhogy ennek nagyon örülök, ezt köszönöm is a bizottsági tagoknak. Ugye most az utolsót mondom, zárt ülésünk volt, lakásügyekről határoztunk, és az nagyon tetszik, hogy mindenki hozzátesz valamit. Tehát, hogy megbeszéljük közösen, és azért tudunk egyhangú nevezőre jutni. Nagyon fontos ugye a hivatal munkája, sokat dolgoznak ők arra azon, hogy már mi úgy kapjuk meg az anyagot, hogy már volt a környezettanulmányon, tehát ugye a lakásügyeknél. De én azt gondolom, hogy szép munka is, de sokszor nagyon-nagyon nehéz döntéseket hozni. Például most utoljára is, de muszáj volt. Egyedül vagy ugye kormánypárti képviselő, hogy látod a jövőt, hisz nem sokára önkormányzati választások lesznek? Hát a jövő évben, ugye 2019-ben, én azt gondolom, hogy ezt a városnak nincs elvesztegetni való 5 éve még, hogy a város valamilyen fejlődési pályára kell állítani, mert most, ami itt folyik, én úgy érzem, hogy helyben toporgunk. Tehát látni, hogy a környező települések fejlődnek valahogy mindig, de itt Marcaiban mintha megállt volna az élet, úgymond. Tehát, hogy mindenképpen valamerre el kellene indulni, és én bízom benne a jövőben, hogy ez talán megvalósulhat. Ugye egy fájó igazságot azt ki kell mondanunk, hogy a kórház aranykorát nem tudjuk visszahozni. Itt most csak az lehet, hogy a jelenlegi helyzetből a legjobbat valahogy kihozni, és valamit kitalálni, de erre sincs idő már, hogy történjen valami, mert lehet itt nagy dolgokat, meg szavazatokat nyerni azzal, hogy hú, most felajánlunk valamit a kórháznak, de minek? Tehát ez csepp a tengerbe, meg ettől az embereknek nem lesz jobb. Lehet hisztériát kelteni, de a megoldás az sajnos nem ez, úgy gondolom. Hát igen, ezen dolgozni kell, tehát a kórház az nagyon-nagyon fontos minden marcalinak. Idősödik a lakosság, tehát most is a Tósa György utcában, ahogy végig gondoltam, hogy már mióta én képviselő vagyok 8 éve, hogy már 5-en meghaltak. És az egy nagyon kis rövid szakasz, tehát hogy igenis, hogy kell valamit az ellen is tenni, hogy a fiatalok valahogy visszajöjjenek. Mert nincs más megoldás. Mondom én, akkor, amikor a két gyerekem se fog sajnos visszajönni, ez...
És tanulom. Mit anya, hogy látod, miért nem jönnek vissza a gyerekek? Mert munkalehetőség van. Hát a Péter építőmérnök ennyit nem tudna keresni, mint Budapesten. Az Eszter kriminológus, ő a büntetés végrehajtó intézetben. Tehát szerintem alany lenne, de tehát ő is, tehát ők úgy olyan specifikus, hogy ők csak ott tudnak boldogulni. De valahogy kellene találni megoldást, hogy visszajöjjenek a fiatalok, mert nagy baj lesz. Itt rövid időn belül nagy baj lesz. Hát én már 50 felett is látom, hogy akikkel együtt szültünk, gyerekek nem jönnek vissza. Tehát szinte senki. Most ugye rengeteg projekt van benne a Zöldváros, szóval vannak tervek a városban. Hát ez az, hogy tervek vannak, de valahogy az emberek nem érzik, vagy nem is tudom, nem az, hogy nem. Igen, nem érzik, mert nem látják. Például az én körzetemben a szennyvíz telepnek a felújítása, ez hatalmas nagy dolog volt. Ugye ezt nem látják, ezt nem tudják. Holott pedig, hogy hatalmas nagy fejlesztés volt meg minden, és mégsem. Oda vezető, a Templom utcába például az út, az hídig, ugye ki van, ki lett most kátyúzva, meg fel lett javítva, úgymond, de a tovább vezető utat például már nem lehet, mert a szennyvíz, vagy hát nem az, hogy nem lehet, hanem el kell dönteni a DRV is, hogy hozzájáruljon, mert a szennyvíz telephez vehető teherautók teszik tönkre, úgymond a forgalmat. Akkor hogy látod, ennek a testületnek nem zöbkenőmentes a munkája? Vagy, mert én úgy látom, hogy nagyon jól össze tud dolgozni ez a testület, viszont mégis a másik oldalon azt érzékeltetett, hogy valahogy mégsem, mert a DRV megszalad, hogy mindig van valami kis akadály? Igen, én úgy gondolom, hogy a képviselő testület, mármint a képviselők, jól el vagyunk úgy egymással, úgymond mindenki a saját körzetét rendezi, de valahogy mégse megy úgy a szekér, úgymond, mint ahogy kellene. Tehát én azért azt gondolom, hogy lehet, hogy a jövő, nem lehet, hanem biztos is, hogy a jövő évi önkormányzati választásunkon nagyon, hát változást kell, és valami belevinni valami pezsgést, mert ez így Marcelit sajnos csak ilyen... Indulni fogsz? Várhatóan, ha felkérnek, és ezt a pezsgést, ezt van rá terved? Hát én még úgy érzem, hogy még 5 évet még bevállalnék, utána már nem. Akkor már én öreg leszek. Hát én már öreg leszek ahhoz, hogy gyótán május már táncoljak ki. Tehát akkor már leszek 56 éves, nem. Még én ezt a ciklust, még ha úgy döntenek a választók persze, akkor ezt elfolytatnám, mert még nagyon-nagyon sok a feladat. Tehát, hogy nagyon Marcaliban például a kátyúárokkal valamit kell kezdeni. Tehát amióta én képviselő... Bocsánat, most kell kezdeni. De ennek mi a menete igazából? Most lehet, hogy rosszul fogalmazok, de ott vagy a képviselőtestületben igazából. Mi lakosság nem tudunk ezzel mit tenni, de szóval nektek tudni kell a folyamatot. Vagy, hát, vagy miért áll meg ez a folyamat lehet, akkor? De sajnos ott kezdődik, hogy a lakosság tudna először is tenni, igen, hogy a kátyúárokban ne dobáljon bele semmiféle, aha, hulladékot. Tehát ott kezdődik, hogy például tegnap előtt is mentem, és nézem, hogy a kátyúárokban egy lábas van beledobva. Tehát azt emberek dobják bele. Uh-huh. Tehát, hogy valamilyen szinten mindenkinek a környezetének a szép... Így van. Hogy kellene tenni. Tehát, hogy nem várhatjuk el azt. Ugye, hogyha mindenféle bele van dobva a kátyúárokba, akkor előbb-utóbb az feltorlódik, és hogyha jön egy nagy eső, akkor kicsap. De a Gamesz bejárásával már történtek dolgok, hogy, de most úgy látom megint, hogy kaszálás is kellene, hogy el tudjon majd folyni, mert azért jönnek az őszi esők is, nehogy baj legyen. Na, tehát, hogy nem mindig csak az önkormányzatra kell várni, hanem magunknak, embereknek is kellene tenni, hogy a saját házunk előtt rendben legyenek. Például ezt mindig ezt mondom, hogy az árkokat azt ki lehetne tisztítani mindenkinek saját magának, és akkor már lehet, hogy az a víz tudna folyni. Tehát nem biztos, hogy mindig várni kell a csodát. Akkor például, hogy azt könnyű mondani, hogy hú, ezek nem csinálnak semmit. Hát ott van például a fogadóra. Én azt gondolom, hogy ha az embert megkeresik és szólnak, akkor megy, és addig valamit próbál, már, ha más nem, egy jó szóval, meg pár mondattal tenni. De ha nem szólnak, akkor nem tudjuk meg azt a problémát. Milyen szerintem, problémákkal szoktak megkeresni? Hát most például, tegnap megkerestek egy lakásügyel kapcsolatban, nem az én körzetemben lakik, tehát egyáltalán semmi érdekem nem fűződik ahhoz, hogy most őnekik én toljam a szekerüket, úgymond.
De én rögtön akkor beszéltem a főjegyzőasszonnyal, tehát, hogy nem várok a következő testetig, hogy most mondja, a tévében elmondom, hanem azt mindig gyorsan kell valaki. Hogyha bármi van, akkor rögtön, hogyha megyek dolgozni, és látom, hogy itt ott, akkor én telefonálok a Gamesznek. Tehát, hogy nem, nagyon jó ez a testületi ülések, hogy vannak közvetítve. De azért a problémák nem várhatnak hónapról hónapra, hogy most akkor elmondjuk, hogy aztán mit lehetne, hanem szépen a háttérbe kell. Végülis én mindig azt szoktam mondani, hogy ha az ember teszi a dolgát, az nem látványos. Ha nem teszi, vagy az lehet, hogy azt lehet mondani, hogy de az a fontos, hogy mi, mint képviselők, szerintem, hogy elérhetők, legyünk bármikor, és mi a problémákat bevisszük, és a hivatalban meg, hát ők azért vannak, hogy ezt megoldják, és én azért úgy látom, hogy igyekeznek a megoldáson. És hogy a 8 órás munkahelyed, ugye a hulladékgazdálkodás, Marciban ez elég zöggenőmentesen állt át, nem? Az emberek megtanulták használni, úgymond a kukákat, nem tudom, a szelektív szigetek erről van-e valami gond, ez még nagy gond tudják, van. Hogy... Hát az a baj, ott is ugye az emberi, például a Dóra papír volt mögött, és van egy szelektív sziget. Pont ezért volt bennálam az ottani közös képviselő, az Irénke asszony, hogy mindenféle hulladékot oda visznek. Tehát egyszerűen a szigeteket nem a rendeltetés szerűen használják az emberek. Annak ellenére, hogy már házhoz menő lenne, és ott ingyen adjuk a kék, a sárga, most már üveget is, és egyszerűen egyszerűbb nekik, hogy megállnak az autóval, és oda teszik a hulladékot, bármit, nem azt, ami belevaló, az ott büdösködik. Tehát sajnos itt is az ott kezdődik, hogy az emberi magatartással. Lehet térfigyelő kamerák, vagy valami esetleg szólni a szerveknek, hát, vagy a hatóságoknak, hogy erre figyeljenek? Mert azért ezeket keményen lehet büntetni. Igen, mert de ugye azért arra figyelnek ám, hogy este sötétben, amikor ne lássák. Tehát azért annyira nem bátor egyik se, aki illegálisan szemetel, hogy fényes nappal azért letegye oda a szigetek. Nem, amikor sötét van, akkor teszik le. De persze ezért rajta vannak a közterület felügyelők is, hogy figyelik. Most egy pillanatra puskázhatnék, megnézem, hogy miket írtam fel. Ugye, mint említetted, hogy kormánypárti képviselő vagyok. Én azért azt gondolom, hogy én, ahogy az országban több helyen megfordultam és láttam, hogy azért fejlődik ez az ország. A vidéki falvakban is, aki akar valamilyen szinten, megy előre. Igenis, hogy látom, hogy felújítják a házaikat, ablakokat cserélnek, a tetők ugye most már megöregedtek, tehát, hogy fejlődik, és én nem azt mondom, hogy hú, de jó mindenkinek, mert biztosan nem. De ha az emberek meggondolják, hogy mire és hogyan költsenek, akkor én azért úgy látom, hogy egy kicsit mindig-mindig mentünk előre. Tehát nem vagy meggyőző, de én... Nem, mert a világ a világ, igen. Igen. A becsületes munkával is. Akkor azért mindig-mindig-mindig mentünk előre. Hát ugye arról beszéltünk már, hogy az elvándorlás, hogy ez valahogy meg kellene fiatalok oldani, akkor az ipariskolát, meg azt mondtam, itt a lehetőség. Most azt elmondom, hogy igen. Az nagyon-nagyon-nagyon problémának látom én is, és ezt valahogy tényleg meg kell oldani, hogy augusztus 20-án, amikor mentem haza tűzijátékról bizony, hogy a parkban nem volt világítás. Közvilágítás, igen, ez egy szégyen. Tehát ilyen nem fordulhat elő, hogy nem lehet látni. Tehát baleset veszélyes is. Tehát jó, hogy nincs kórházunk sem, vagy van, azért van, de tehát nem lehet az, hogy elessen ott valaki, vagy bármi történjen. Ez a testületülésen is mindig-mindig a közvilágítás. Mindig-mindig az EON. És akkor nem lehet itt szolgáltatót vált, vagy ez megint mit történik? Hát nem tudom, de ezt most mindenképpen szorgalmazni fogom, hogy ez, vagy felszólalok, mert valamit ez nem normális. Igen, sokan dolgoznak este 10-ig, így van, és meg. És ez egyrészt, meg az, hogy most azért ott van ez a szép park, és ezért nem használják, mert nem jó oda bemenni este, tehát, vagy félő, tehát ez nem lehet. Akkor az, ugye most én az én körzetemről beszélek, hogy a Petőfi utcában is néztem, hogy mindenhol, ugye lakatlan házak vannak már, és gazosak, hogy ott a tulajdonosokat felszólítani, ott jött nekem már lakossági bejelentés, hogy patkányok is élnek. Arra, ugye akkor ezt elkezdtem piszkálni, akkor kaptam levelet az ANTS-től is, hogy hát bizony,
raktak ki patkánycsapdát, de az nem megoldás. De ugye az a baj, hogy nagyon-nagyon sok az üres lakatlanház. Ott kedvez nekik, úgymond. Gyurgyán is és a Marcai körzetben is, mert ez pont egy ilyen előregedő körzet. Igen. Egyre több az eladóház, tehát hogy kihalnak belőle. Tehát most már nem csak egy, hanem egymás mellett akár három is, tehát nagyon szomorú. Igen, ezt is kézbe kell venni. Ez abban az időben, egy jó pár éve tudom, hogy Horvátkuton volt sarkalatos probléma, és ugye ilyenkor a tulajdonosokat megkeresni, de ha nem egy a tulajdonos, ez azért egy elég hosszú procedúra. Hát most pont volt egy ilyen, ami szerintem jó lett a vége. A Dózsa-György utcában volt egy nagyon régi ház, ami öröklésből került a tulajdonoshoz, és már veszélyeztette a mellette levő házat is, és akkor most végül is az felajánlotta az önkormányzatnak, és az önkormányzat élet, szépen el lett bontva az a ház, és a mellette levő ház pedig úgy néz ki, hogy jó, és abból akár lehet majd egy, hát most pillanatnyilag, mint önkormányzati lakás, és oda lehetne már akár valakit beköltöztetni, és akkor megint ott oda már valaki jönne. Én azt látom, hogy az egy folyamat, hogy a falvakból be fognak jönni a városba. Tehát ez megállíthatatlan folyamat. De hát azért bízunk benne, hogy talán nem, de meg az, hogy kevesebben születnek. Tehát ez országos probléma. Hányi, van még valami, amit esetleg fölírtál jegyzetbe? Mert meg elég sok témát érintettünk. Sokat felírtam. Igen, nyugodtan. Na? Nem, ugye én már ez a második ciklusomat töltöm, mint képviselő, és nem tudom, hogy sokan, hát tudják egyáltalán a városban, hogy a Boldog II. János Pál pápa tér, az az én hozzám köthető, hogy én neveztem, én jártam ki, hogy na, igen. Arra emlékszem, szegény Ihász Tibor bácsi már meghalt, hogy még a biztosítóba dolgoztam, és akkor berohant hozzám, hogy miért akarom elvenni a Hősök terét, és mondtam neki, hogy nem, csak azt a kisi közt, ahol a templom, meg ahol az Imán atya lakik, az közt. Úgyhogy ez nem egy nagy dolog, de azért az, hogy a Boldog János Pál pápát ér. Mert én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy az emberek, én mint KDNP alelnöke is vagyok, tehát nagyon fontos az, hogy higgyenek az emberek, és az, hogy Marcaliban jó a kapcsolat az önkormányzat és az egyház között, az is egy nagyon jó dolog. Tehát én azt látom, hogy és a tévé közül itt is, igen, mondhatjuk azt, hogy igen, most már beszélünk róla, hogy az élő vise közvetítése rajta vagyunk, úgyhogy meg most már, hogy kiderült, hogy nem is olyan hú, de nagyon nagy összegből, de akkor ezt meg fogjuk oldani. Ezt mindenképpen, ezt megígérhetem a lakosságnak, hogy a misét élőbe fogják közvetíteni. Lehet, hogy már akár jövő hónaptól. Jó? Jó, Ági, én azt hiszem, hogy nagyon sok mindent érintettünk, és nagyon jól elbeszélgettünk, már csak a kávé hiányzott, egy kis kávét hozhattunk volna, és egy igazi baráti csevej volt ez. Fontos dolgok vannak, igen, fontos feladatok vannak. Azt látjuk, hogy az önkormányzati munka is szerteágazó. Látjuk a problémákat, szerintem ezt a lakosság is látja. Megoldásokkal pedig várunk rátok önkormányzati képviselőkre, hát hogy segítsetek, ötleteljetek, és csináljuk együtt, hogy ez a város minél szebb és jobb legyen. Hát igen, abban bízunk, de a lakosság meg forduljon hozzánk, tehát szóljanak, keresenek, mert mi ő értük vagyunk, úgymond. Ez végszónak nagyon szép volt. Kedves nézőink, köszönöm szépen a figyelmüket, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!